Williams Televízió. Gyáli híreink következnek. Idén is a születésnapi utcabára és immár a 12. Gyáli fogadhajtó fesztiválra invitálta augusztus utolsó hétvégén a város vezetése a gyáliakat. Az egyedülálló látványosságra, a péntek éjszakai fogadhajtásra és a szombatesti koncertekre több ezeren látogattak ki. Az első napon a hajtók számára szervezett eligazítást követően a polgármester köszöntötte a megjelent gyáliakat és a megmérettetésre készülő hajtókat. Bizonyára mindenki előtt ismert, hogy ilyenkor a város születésnapját ünnepeljük. Tisztelettel köszöntöm a versenyzőket, a zsűrit és Páncél Károly országgyűlési képviselőt, és hát természetesen önöket, a gyáliakat. Nem akarom hosszúra nyújtani a szót, úgyhogy mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok, és ha mennek hazafele, nézzék meg ezt a műfüves pályát, amelyet jövő héten szombaton 10 órakor fogunk átadni, és mindenkit nagy szeretettel várunk erre az átadó ünnepségre. Jó szórakozást kívánok, és holnap is itt egész nap verseny lesz, és különböző programok, és természetesen a piasztéren az elmaradhatatlan utcabál és a tűzijáték. Mindenki érezze nagyon jól magát. Köszönöm, hogy itt vannak! A versenyen az ismert katasztrófa védő és fogatra szállt Gere Imre pónifogatot terelgetett, de még egyáltalán nem tekinti magát rutinosnak, számára a környezet a fontos. Gyakorlatilag ebben az évben kezdtem így versenyszerűen, előtte a lovak ugye megvoltak, de maga versenyszerűen még nem versenyeztem, elkészült a hintó, és úgy gondoltam, hogy nem csak a születi felvonulásokon mutatom meg magam, hanem megpróbálom magam a pályán is. Gyakorlatilag a szülői házban én már lovak között nőttem fel, tehát apámnak mindig volt lova, a lószeretet az valószínű, hogy onnan. Amikor elköltöztem, akkor nem volt egy állatom se, viszont nagyon gyorsan ezen változtattunk, talán egy évig bírtam úgy, hogy állat nélkül, és azóta szépen visszacsempészedett minden, de hát a lóból is ugye már 4 is van. Milyen volt a pálya, mert a tavalyihoz képest most volt egy elem, ez a tűzijáték, amennyire zavarta meg a lovakat, illetve önt? Talán mint minden lóra egy kicsit megzavarta, de nem volt jelentős. Azért láttunk olyat, akinek sokkal jobban megzavarta a lovat. Úgy gondolom, hogy a pálya nagyon technikás pálya volt, tehát nagyon oda kellett figyelni. Most már tavaly én hajtottam ezen, igen, nem saját lovakkal, de akkor nem volt ennyire odafigyelős a pálya, tehát akkor jobban lehetett engedni a lovakat. Mondhatjuk azt, hogy van már rutin? Hát, az nem. Az semmiképpen nem. Én úgy gondolom, hogy nagyon profi hajtók is sem mernék jelenteni, hogy van rutin. Majd szép lassan alakul, gondolom, de inkább a sport, meg maga ez a millió, ami az embert előre viszi. Miért póni? Miért nem nagy ló? Hát ez úgy gondoltam, hogy lovagoljuk is a lovakat, és gyakorlatilag erről még az én lábom sem nagyon lóg le, meg a gyerekek is felérik, tehát ez volt a póninak a választása. Bár a gyerekek most már piszkálnak, hogy miért nem lenne nagyobb, bár itt is a tarka sokkal nagyobb már. Mi a jövő? Hát a jövő, van otthon 2 csikom, és szándékozom a 4-et egybe fogni, tehát megpróbáljuk úgy is. Hobbi, vagy több, mint hobbi? Szerelem is, nem csak hobbi. 2 forduló alatt 36 fogat teljesítette a pályát. Sajnos idén 4-es fogatok nem szerepeltek a programban, de a póni fogatok annál inkább. A főszervezőtől azt is megtudtuk, hogy a tűzhöz nem minden ló szokott még hozzá. A rendes nagy fotballpálya, aminek a világítása 5 évvel ezelőtt készült el, és hát a város ráengedte a fogathajtókat erre a pályára, és ez egy nagyon gyönyörű, jól megvilágított pálya. Mi a különbség az 5 évvel ezelőtti, vagy a régebbi fogathajtó verseny, illetve a mostani között? Tehát mennyi a fogat mennyisége, kik jöttek? Ez sajnos nem pozitív, mert ugye hát az emberek már nem tudnak annyian eljönni, inkább holnap lesznek többen, de ma is 18 fogat, tehát az 2 fordulóban az 36 fogat fog részt venni a mai esti versenyen. Sajnos 4-es nincs, 1-es, 2-es fogatok fognak indulni, meg polóni fogatok. Az előző évekhez képest vannak újítások, méghozzá tüzet bevonták a versenybe. Ez mennyire zavaró a lovaknak, illetve a hajtóknak? Hát a lovaknak mindenféleképpen zavaró. A hajtókat, még nem beszéltem hajtókkal, de a fogatokat láttam, tehát vannak olyan lovak, amik nem szoktak még ehhez hozzá. 2 új akadályt csináltunk a közönségnek a látványosság kedvéért, egy fáklyásat és egy tűzijátékosat. Mint hajtó, ön szerint ez a pálya mennyire könnyű, vagy mennyire nehéz? Hát azt mondom, hogy azt sem mondom, hogy könnyű, azt sem, hogy nehéz, de oda kell figyelni, és a lovakra is nagyon kell figyelni, mert elugorhatnak, kiugorhatnak, főleg amikor a tűzijáték ugye felgyullad.
lehetett látni, hogy egy-egy fogat után a következő pályát azért módosítják egy picit. Ez mitől függ? Ilyenkor a bójákat szélesítik sokkal? Úgy tudom, 10 centivel bővíti a pályát. A gyáli lovasok azok hány fővel vannak most itt jelen, illetve milyen teljesítményt vár el tőlük? Hát a gyáli fogatosok azt hiszem 7 fogattal vannak itt, hát és a legjobbat, hát az természetesen az első helyet. Nem csak fogadhajtó, hanem sztár vendég is fog majd itt fellépni, ki lesz az idénő? Igen, Sasvári Sándor, érdemes művész, musical énekes és egy jó lovas. Díjátadás során kiderült, hogy a kettes fogadhajtók versenyében Berki Tibor és Fogata a harmadik helyet, Andorkó Benyámin és Fogata a második helyet érdemelte ki, míg az idei verseny győztese Kis Sándor és Fogata lett hiba pont nélküli hajtással. A Póni Fogatók versenyében Láng Márton lett a harmadik helyezett, korábbi interjú alanyunk Gere Imre a katasztrófa védők első embere a második helyen végzett, míg Marosi Zoltán lett a verseny győztese. Az egyes fogatóknál Kósa Oliver lett a harmadik helyezett, Csepel-szigeti Adriel lett a második, míg Mráz László lett az első helyezett. Az eredmény hirdetést követően díszkört tettek a fogatók, majd Sasvári Sándor érdemes művész ünnepi műsorra örvendeztette meg a nagy érdeműt. A születésnapi utcabárról, a sportdíjak átadásáról jövő heti adásunkban láthatnak összefoglalót. Williams Televízió.